Szemerédi Endre Magyar Szent István-renddel kitüntetett ábeli Széchenyi díjas matematikus, a Magyar Tudományos Akadémia, valamint a Norvég és az Amerikai Nemzeti Tudományos Akadémia tagja. Szakterülete a kombinatorika, számelmélet és algoritmus elmélet. 1940-ben Budapesten született. Intézetben nőttem fel, mert a mamánk meghalt. Többnyire különböző intézetekben voltunk, tehát egyetlen egy évben voltam együtt az öcsémmel. Aztán tulajdonképpen nagyon jó szívvel emlékezem azokra az időkre. De én nagyon hosszú ideig nem foglalkoztam matematikával. De általános iskolában egyáltalán nem. Annak ellenére, hogy már abban az időben is szervezett versenyek voltak, ez az 50-es évek eleje volt. Aztán középiskolában sem foglalkoztam matematikával, tehát orvosira készültem, és amit igazán tanultam, az a biológia volt. És valamennyire fizikát is tanultam, de matematikát csak annyit, amennyi az anyag volt. És akkor orvosira kerültem, akkor néhány hónap után ott hagytam, mert úgy éreztem, hogy valamiért ez nem lesz jó nekem, meg az egy nagyon nagy felelősséggel jár az, hogy valaki orvos. Akkor emlékszem, még szegény papám, akkor megkérdezte, hogy mi újság az orvosin. Mondtam neki, hogy hát én nem tudom, de majd valamelyik ismerősömtől, ami még úgy megmaradt, megkérdezem. Majdnem 2 évig voltam segédmunkás, mert az az igazság, hogy első év után, tehát 59-ben, ugye 10 hónapig segédmunkás voltam, és akkor jelentkeztem át a felvételire, az talán akkor nyáron volt, és nem vettek föl. Hát igen, így kezdődött az ismerkedés. Ami sikeresen folytatódott, hiszen másodszorra felvették az ELTE matematika-fizika szakára. Másodévben Turán Pál professzor úr tartott előadást számelméletből és algebrából. És az olyan csodálatos előadás volt, és az ő előadásának a hatására addig csak úgy ott voltam, hát valahol kellett lennem. Akkor éreztem, hogy talán ez lenne a megfelelő, mondjuk itt szakma. Abban az időben a legnagyobb hatású matematikus volt az Erdős Pál professzor úr, aki nagyon gyakran hazajárt. És akkor én elkezdtem foglalkozni kombinatorikával. Dolgoztam Erdős professzor úrral, akkor akkor mondhatnám így befutott matematikusok, akik 2-3 évvel idősebbek voltak, mint én, akkor elkezdtem velük dolgozni, és akkor néhány cikket írtunk, a matematikai kutatóval kerültem. A Szemerédi tétel Erdős Pál és Turán Pál sejtésének bizonyítása, vagyis minden pozitív felsősűrűségű sorozat tartalmaz tetszőleges hosszú számtani sorozatot. A tételéhez kapcsolódva fogalmazta meg és igazolta a regularitási lemmát, amely a nagygráfok kutatásának fontos eszközévé vált. Én rendszerint sétálok, amikor igazán gondolkozom. Tehát amikor elmélyülten gondolkozom. És amennyire visszaemlékszem, ha voltak is eredmények, majdnem mind úgy volt, hogy sétáltam, és valami eszembe jutott. A matematikusok érzik, hogy most ennek van értelme, és esetleg itt van valami esély, hogy talán megoldjuk azt, amin gondolkozunk. Ezt úgy lehet érezni, azt is érezzük, hogy ez hiába most úgy tűnik, de hogy úgy belülről érezzük, hogy az nem megfelelő út, de azt is, hogy talán itt van valami. És hát, hogy séta közben, igen, valamint megéreztem, hogy akkor ezt a tételt esetleg komolyabb munkával meg lehetne csinálni, de ugye az alapötletek a séta közben adottak. Hosszú-hosszú ideig gondolkozom a problémán, még akkor is, hogy a sikertelen vagyok. Addig, sőt, amikor már érzem, hogy ez nem fog menni, még akkor is valahogy dolgozom rajta, és többnyire igazam van, sikertelen is marad, de egy nagyon kis százaléka az, ahol eredményt érek el. Tehát az körülbelül azzal meg is elégedek. Együtt a matematikusok teljesítményét, ha úgy összeveszünk, akkor úgy együtt nagyon hasznos. Annak ellenére, hogy az első pillanatban nem tűnik úgy, de akkor évekkel később kiderül, hogy bizony az nagyon hasznos dolog volt. Annak ellenére, hogy amikor éppen kitalálták ezt az eredményt, vagy
és tudom, bizonyították, akkor nem tűnt úgy. Tulajdonképpen nagyon kevés olyan szép struktúra van, mint az egész számok. Kronecker mondta, hogy az egész számok az Isten, mivel minden más az emberé. Szemerédi professzor családjával az Egyesült Államokban is élt, 2 egyetemen tanított hosszabb ideig. Kimentünk ugye Amerikába, Stanford, és aztán a Rutgers, az New Jersey-ben van, New Brunswickban. Ott hosszú ideig voltunk. Akkor kezdődött ez a Theoretical Computer Science, tehát valami elméleti, algoritmusok elmélete, ami úgy többé-kevésbé matematika. Tehát nekem nem kellett érteni a számítógépekhez, nem is értettem. Hát az e-mailjeimet még mindig a Panni olvassa és meg is válaszolja. Algoritmus elméletet az a Computer Science tanszéknek is feladata volt, és azt tanítottam. Ami lényegében azért matematikát. Az algoritmus az, hogy van egy feladat, akkor hogy oldjuk meg a lépések együtt, ugye az az algoritmus. Igazából az megoldási eljárás. Szemerédi Endre 2012. május 22-én vehette át Oszlóban 5. Harald norvég királytól a matematikai Nobel-díjként is számon tartott Ábel-díjat. Így emlékszik vissza arra a napra, amikor értesült a hírről. Jött egy matematikus ismerősöm, mondta, hogy 10-kor ide szeretne jönni, másnap. Hát 10 órakor, ami az egy viszonylag korai időpont. Nem is értettem, de hát nem baj, hát jó barátom jöjjön. És mint kiderült, hogy őt bízták meg az Ábel bizottsághoz, hogy jöjjön ide, és ellenőrizze, hogy itthon vagyok. És ezt 12-kor szokták kihirdetni, hát illetve előtte fölhívják, aki megkapta. Nem is számítottam rá. De azt hiszem, hogy a legtöbb matematikus, aki megkapja, nem számít rá. Hogy éppen akkor esetleg, majd valamikor esetleg valami más, de nem számítottam rá. Meglepő volt. Szemerédi professzor mostanában geometriai kérdésekkel foglalkozik. Ponteloszlások egy négyzetbe, hogyha a leggonoszabb ember rakja le, és akkor azt kérdezzük, hogy például milyen a legkisebb területű háromszög, a gonosz ember azt akarja, hogy az nagy legyen, és akkor be kell bizonyítani, hogy igazából a leggonoszabb, akárhogy rakja le, akkor is a legkisebb területű háromszög is. Háromszög az egy alapfogalom, ez ugye ennél egyszerűbb geometriai alakzat, ugye nincs, általános iskolában is tanultuk, nem háromszög. Aztán jött egy kicsit nehezebb dolog, a négyszög, és így tovább, de a háromszög az mindenkinek ismerős fogalom. Hát ezzel most foglalkozom. És itt van egy úgynevezett Heilbronn sejtés a háromszögekre vonatkozó, és azon dolgozom. A sok-sok matematikai kérdés közül az ikerprímszámok különösen foglalkoztatják. Quine prímszámok azok, amiknek a különbsége 2. Hát milyen? 11-13, 29-31, és így tovább. Hát ezt nagyon messze ellenőrizték most már számítógépekkel, hogy nagyon sok ezek ikerprímszámoknak hívják. Azért ikerek, mert ugye össze vannak kapcsolódva. Hát 2 a különbségük, 1 nem lehet, mert akkor az egyik páros szám. Tehát az a lehető legkisebb különbség a 2. És akkor ez egy óriási kérdés még mindig, hogy végtelen sok ikerprímszám van-e. Fogalmuk sincs a matematikusoknak, annak ellenére, hogy ezt a kérdést már több 100 éve vizsgálják. Nagyon sok matematikus foglalkozott ezzel. És amikor foglalkoznak ezzel, akkor közben olyan módszereket találnak ki, ami egész más területen rendkívül hatásos. Tehát ez a furcsa jelenség, hogy igazából ezt szeretnék megoldani, de mint hogy ehhez komoly módszerek kellenek, azokat sokat fejlesztettek, ami máshol rendkívül hasznos. Magánemberként 50 éve tartó boldog házasságára, 5 gyermekére és 6 unokájára a legbüszkébb. És végül eláruljuk azt is, hogy mi Szemerédi Endre matematikus kedvenc száma. 13. Igen. Az csak azért, mert nem tudom miért, az egy szerencsétlen szám. Még rám nem hozott szerencsétlenséget.